Szevasztok! Ez itt a Subbeast. Gondolkodtatok már azon, hogy milyen lenne egy olyan multi-effektet használni, ami teljesen analóg? Nos, a Tech21 megalkotta. Ez itt a Bassfly Rig. Lássuk, milyen részekből is áll a Bassfly Rig. Az első szekciónk az a kompresszor. Előtte található egy kapcsoló, aminek az a neve, hogy Imped. És ennek az a lényege, hogy az aktív és a passzív gitárok közti jelszintet kiegyenlítsük. Tehát, ha megnyomjuk az Imped kapcsolót, egy 10 decibeles vágást eszközölünk. Az első potméterünk a kompresszorunkon az a komp, ami igazából a tömörítés mértékét, magát a kompresszálást állítja. Ezt követi a tón, amikor elkezdünk kompresszálni, kicsit a magasak elkezdenek elveszni, bizonyos frekvenciák a magas hangtartományban, és ez a tónpoti ez arra szolgál, hogy ezeket kiegyenlítsük. Tehát egy kicsit kerekebb legyen a sound. Az utolsó potting pedig a level, ami igazából a kompresszálásnak a hangerejét állítja. Semmi flick-flak, egy tök jól működő, egyszerű kompresszorról beszélünk, amelyet nagyon király a hangja. A következő része a Fly Rignek a boost szekció. Ennek az az érdekesség, hogy található rajta egy pre-post kapcsoló, amit hogyha preállásba kapcsolunk, akkor a Senzemnek a torzított, overdrive-os, distortionos részét jól megküldi, és ettől még egy agresszívebb hangot kapunk. Viszont, hogyha post állásban van a kapcsolónk, akkor egy egyszerű clean boostként funkcionál, ami nagyon jó szólókhoz, vagy akár ilyen slap kiemeléshez is, sok mindenhez lehet jól használni. Ebben a kis multi-effektben konkrétan egy Senzem is található, ami egy nagyon kiváló előfog torzító. Egy igazi svájci bicska. Lássuk, hogy mit is csinál ez a Senzem pontosan. Az első potting az a level. Ezzel a hangerőt tudjuk szabályozni. Ez tök egyszerű. Ezt követi egy 3-sávos EQ, amivel a magasakat, a közepeket és a mélyeket tudjuk állítani. A karakter potméter, na az már egy érdekesebb dolog. Ha elindulunk balra, akkor ezt a vintage-esebb, 70-es, 60-as évekbeli csöves hangzást érhetjük el. Ha viszont jobbra indulunk el, akkor egyre inkább ez a torzítottabb, a mai indie zenékben nagyon jól használható soundot érünk el. Ha pedig teljesen csutkára kitekerjük, akkor meg egy full distortionos soundot kapunk. Ebben a részlegben még található egy nagyon érdekes kis kapcsoló, aminek az a neve, hogy byte. Hogyha egy distortionos soundot használunk és bekapcsoljuk ezt a kapcsolót, akkor igazából egy még attakosabb, még ütősebb soundot kapunk. Ha úgy használjuk, hogy nem torzítjuk épp a Senzemben, akkor pedig egy jobban definiált, karakteresebb, konkrétabb soundot ad a hangzásunknak.
elérkeztünk az oktafilter szekcióhoz, amit leginkább úgy jellemeznék, hogy multi-effekt a multi-effektben. Hiszen ez egyszerre egy oktáver, egy dinamik filter, egy fuzz, nagyon sokféle soundot ki tudunk hozni ebből, csak ebből a szekcióból. Hát akkor nézzük, hogy ez hogy is működik. Az első potméterünk a mix, ami igazából a tiszta jel és az effektezett jel arányát állítja. Tiszta sor. A Q-poti igazából arra szolgál, hogy maga ez a dinamikus filter effekt mennyire nyúljon bele a soundunkba. Nyilvánvalóan, hogyha elindulunk jobbra, akkor egyre inkább lesz ez a vartyogó sound, amit igazából sokat keresünk és nagyon sokan szeretjük is. Ha pedig lefelé indulunk, akkor pedig egyre kevésbé van hatása a soundunkra. A range poti arra szolgál, hogy a dinamikus filterünk soundját mennyire befolyásolja a mi játékstílusunk. Ahogy elindulunk jobbra, egyre inkább nagyobbat lök, hogyha erősebben pengetünk. Ha pedig balra indulunk el, akkor pedig szinte semennyire nem befolyásolja azt, hogy mi hogy pengetjük meg. Tehát maga a filter szekció úgy fog szólni. Érdekessége még a range potméternek, hogyha a Q potméterünk teljesen le van tekerve, akkor maga a range potméterünk egy egyszerű tónként funkcionál. Na és ahogy már az előbb említettem, a multi-effektben találtuk két kapcsoló ennél a szekciónál, az egyik az oktáv, amit ha megnyomunk, igazából aktiváljuk az oktáverünket. A másik kapcsolónk pedig a fuzz, amit igazából én úgy szeretek használni, hogy a Q-t azt teljesen letekerem, a range pedig teljesen maxra, és ez a nagyon agresszív, nagyon recés soundot kapjuk, amit én nagyon szeretek. Az utolsó része a bass flaggingnek az a kórus. Egy nagyon egyszerű 1 potméteres effektről beszélünk, ami egyszerűen zseniális, gyönyörű, gazdag, telt hangzása van ennek az effektnek. Nagyon szeretem, és mindenkinek csak ajánlani tudom. Királyság! Ahogy láthatjátok, a bass flaggingnek minden egyes szekciója külön-külön és kiváló minőséget képvisel. Ezt a pedált mindenkinek ajánljuk, aki multi-effektben gondolkodik, vagy csak egy kis cuccot akar egy rakás kiváló sounddal. Úgyhogy ne habozzatok, irány a Rock Yourself webshop. Ez pedig itt végezetül a kedvenc beállításom, fogadjátok szeretettel!